Na, szervusz! Mit csinálnak a mókusok? Mennek a határra. Jó, jó. Mókusok a bányában. Volt, aki sétált ki, általában este ki szokták világítani, ugye a főteret, Székelyudvarhelynek nagyon pici kis főtere van, gyakorlatilag innen látjuk a kis végét, de van egy néhány fontosabb épület és érdekesség vele kapcsolatban. Hát mindjárt itt a szállodánkkal szemben a legelső, ez a Szoborpark, megemlékezés parkjának is szokták nevezni, ugyanis egy jó néhány történelmi személyiségnek állítottak emléket, hát most már lassan 20 éve megy egy más szoborral, és hát az az érdekessége, hogy van egyáltalán egy személyiség, akiről máshol szobort nem igazán lehet látni. Talán 3 van összesen a főkerességen belőle, és abból egyik van a főtéren Székelyudvarhelyen, és az nem más, mint Csaba királyfinak a szobra, ugye itt velünk szemben van éppenséggel. Ez egy elképzelés szüleménye. Nem biztos, hogy így nézett ki, nem biztos, hogy így volt, ő volt. Lényeg az, hogy készítettek neki egy szobrot, még egy van Szobátán, és még egy valahol. Tehát összesen 3 van. Egyesek meg is vétózzák, hogy egy élő személyiség volt-e talán, egyesek azt mondják, hogy a 2 fia közül az egyik volt. Lényeg az, hogy a székhelyek mai napig is ugye a nagy vezérüknek és a nagy királyoknak tartják. Van egy legenda, miszerint ugye a székelység akárhányszor helyzetbe került, mondhatni azt, hogy veszélybe került, akkor mindig hozzá fohászkodtak, és ő egy csillagösvényen ugye leereszkedett az égből, ez benne van a himnuszban is egyébként ez a kifejezés, ez a mondat. A csillagösvény megvan mai napig is, sőt, ha tiszta idő van, minden este szinte lehet látni. Tudják, hogy mi? A tejjel. Így van. Na, úgyhogy akár Erdélybe, de valamit tettek ezért a úgymond ország részét. Ugye kezdődik Szent László király, a történelmi fotók szerint vannak a személyiségek elhelyezve. Ugye Szent László királyunk mindjárt ott legelül a bal oldalon, mondtam azt, hogy hossza van Erdélyben. Annak idején nagyon sok székely főtitánkokkal megszüntették a Szent László legenda. Akkor ismerősebb a Szent László legenda. Hát farfestó formájában nagyon sok templomban lelhető. Székelyudvarhely városháza. Székelyudvarhelyi Református Kollégium épülete. No, úgyhogy... Itt vannak az épületnek a hátsó része, amely összedől. Háttérben meg a Református Főgimnázium. A csatákban elhunyt székelyeknek az emlékműve, a vasszékely. Traktorunk elindul. Csak idén nincsen hó ezen a részen. Jobban mondva csak oszlányok vannak. Na, ebből akkor ennyi elég. Majd a hó lesz. Időnként azért megmutatja magát a hó is. Szép megyő. Egyre több hó van errefele. És az a traktorunk, amit kibocsát magából. Ez az útnak az eleje. Hát ilyen havacska van a fákon. Megfagyva. Gyönyörű szép a táj.
Ja, lerakódott hó. Visszafele kinéz. Hát meg kell örökítsem a bandát. Igen. Mosolyogjatok. Ezt a kemény. Legfőképpen rajtam. Nem van a snitzed. Elől vagy hátul. Jaj, van. Köveken nagyon szép a... Ja, gyönyörű volt. Szép. Na itt is fölmásztunk idáig. Elkezdett esni. Fákon, vastagon a különböző hóminták. Ne bujkálj! Megjöttünk Márépolvárra, megnézzük a Székelykaput. Kicsit nehéz lesz. De itt kint majd, pont a buszunkkal általában ott van a legrégebbi kapu a faluba, és azt is le lehet majd fotózni, az ennél régebb. No, hát ez igazából egy 1882-es kapu, tehát akkor faragták, ha jól tudom, áprilisba, és hát nem az eredeti helye, tehát ezt ide hozták, kiállították itt a falu központjába, hogy aki itt megáll, meg tudja nézni, ezt a faluból hozták ki. És hát ez egy nagyon egyszerű kapu, ahhoz képest, hogy ilyen sok szép színt látunk rajta, meg faragmány. Úgyhogy én azzal kezdeném, hogy milyen részei vannak. Ha felnézünk, akkor a Székelykapunak van tetőzete. Tehát ugyanúgy, mint a háznak is, a kapunak is van tetője, és ez fenyőfából készül. Igazából egy Székelykaput kétféle fából faragnak, vagy kétféle fából készítenek, a fenyő, illetve a tölgy. Na most a Székelykapu felső része, a tető része, az ugye fenyőből készül el. Fenyőfa zsindelyel födik még mai napig is be. A két végén látunk két keresztet, ez a vallásra utal, tehát az, akinek ez... Levelettek vannak idején, ezért így galandúsz is, igazából nem csak egy elképzelés, nem ezért a funkciót van. Jó, aztán jövünk lennebb, és jön a Székelykapunak a úgymond tölgy része. Na most, ha megszámoljuk, akkor 4 darab gerenda lesz, igaz? Tehát van 3 láb, és fent egy összekötő gerenda. Na most ezeknek van meg. Csíkszeredában vagyunk, Mikóvár előtti templom, ortodox templom. Szembe a városháza épülete. És a vár előtti átmenőkapu. Én fogom önöket kalózolni a néprajzi kiállításunkban, de magukra megnézhetik a többi kiállításunkat is, nem tudom, hogy mennyit fér bele az idejükbe. Mert egyébként most jelenleg a múzeumnak 4 állami kiállítása van itt, vagy egyik éppen felújítás alatt van, pont a vártörténet, úgyhogy ezért fogok kezdeni a várról én beszélni önöknek, hogy mégis kapjanak egy képet arról, hogy hol is vannak, meg mit is keresik ebben az épületben a múzeum. És egyébként meg a Magyar Nemzeti Múzeumnak... Itt egy szőlőszék. Ott az ágyikó.
Itten meg a különböző népviseleti babák. Bölcső. Az asztal. Falon a különböző tányérok, köcsögök. Tulipános láda. A Mikóvárnak 4 tornya van. 1623-ba kezdték építeni, tehát most volt a 400 éves évfordulója. 4 szögletű várról van szó. Mikó Ferenc építette. Volt kaszárnya is. Román titkos rendőrségnek is főhadiszállása. Szabadság téren vagyunk, amit úgy hívtak, hogy Tapstér. És akkor itt mondta hadonászott. És akkor bizonyos Ceausescu, amikor itt volt, hadonászott a kezével, és a nép meg tapsolt, és onnan a Tapsnév. Tapstér elnevezés. a hivatalos neve. Ezt átalakították, a Ceausescu irában nem így nézett ki. Tehát egy ilyen nagy kommunista térgot, aztán átépítették, most ilyen, ahogy látják. Ma már nem beszél onnan fentről senki, úgyhogy ez megszűnt létezni. Téli időszakban egy kocsolyatáját szoktak felépíteni. Ez működik egészen jövő hónapig, aztán lebontják. Csipszedában 3 év hajtják. Ez ott volt. Aztán Téli időszakban itt szó egy volt az kocsolyatája van. találkozóról. Hát ott egy fotó meg tudom mutatni, ha fölnéznek az épület oldalára. Márton Áron, erdélyi püspök szobra. Megyünk tovább, látni fogjuk a Makovec templomot is. Hát sajnos nem tudok úgy elhelyezkedni, hogy egyszerre beleférjen. Ez a Makovec által épített, tervei alapján épített templom. Csíkszeredán.
2000-ben kezdték építeni, 2003-ban lett kész, műemlített. A nagy terveket készített egyébként Makovec. Részletesebb terveket az egyik síkszeredei diák, Bogos Árnyú. De mondjuk azt, hogy tervezték meg is. Aztán megépítették a Hajótó Makovec 2011-ben halt meg. Úgyhogy ez az év alakulában elkészült. Részletleges tápolnak is szoktuk nevezni, mert a most felújításra van a felső fele, de 4 angyal fönt van. Rész, angyalok, tetőzetek. Templom kupolájának közepén kívülről 3 angyalka látható. És bejárat az udvari részben székelykapun keresztül is megtörténhet. Azért néhol még van a hegyekben hó. Én olyan kanyában Hargita fürdő, innen szoktunk motoros szánokkal elindulni. Hát most latyak hátán. Elolvadt az összes hó, szinte, ami van, az meg hókása szinte tényleg. Folyik lefele a víz. Árusok is bezártak. Itt az egyik sípálya. Na hát ennyi hó van, de itt 3 napban az előtt is sokkal több hó volt. Elolvadt. Hát a sípályáknak a túloldalon vannak, tehát itt látunk egy épületet, az elvonalnak egy épületet, tehát itt ezen az részen vannak a sípályáknak a túloldal. Körülbelül itt is a 4 kilométernyi sípálya van. Tehát a 2 helyen, Madarasin, meg itt összesen 8-9 kilométer. Tehát sajnos ez megadta magát teljesen. Egy új templomocska, pálos rendszerzetesek vannak fent. Hargita kívül ez egy pálos rendházas templom. Minden hétvégén van katolikus szertartás. És itt vannak a mofetták. A mofetták ilyenkor nem használatok. Inkább nyáron szokták, viszont egy kiépített mofettek. Ez a hátsó épületről van szó, ami egy olyan alapú, és ellenfelek. Most elmagyarázom, hogy mi van igazából, ahogy a orvosi papírra rengetlen csak az a fajta bocsánat. Ha bemennénk, akkor ilyen lépcsőzetesen van kialakítva, és azért, mert a gáznak a Szerzetesek templom és kolostor. Tehát van, hogy időjárás függő, meg légnyomás függő, attól függ, és ez minden nap így. Tehát ezért van, hogy Kerek alakúak azok a mofetták. Orvosi rendelvényre. azért van lépcsőzetesen, mikor alacsonyan áll a gáz, akkor le lehet menni a lépcső aljára. Mikor magasabban áll a gázállás, akkor le kell menni. Ezt egy gyöngyújtóval mindig mérik, van egy ilyen mércés tábla, ilyen lyukacsokkal is, ahol a gáz szintje van, oda bedugnak mindig ezt egy ilyen pálcát, és akkor lehet látni, hogy az alap. Atika tölti a palackot borvízzel. Van még flakonja valakinek? Van, azt leszakítom. Itt egy láváztató medence. Vigyázzunk rá, hogy oda valaki belepottyan. Itt lehet látni, mekkora hó van. Na, innen indul. 50 fok, nem 7. Elméletileg 50 fok. Mire való? Ja, igen, szíves.
Vízvallató forrás. Jó, ugye megisszuk azzal a flakonnal, apám 30 évesen teszi. Azt tudja. És onnan indul. Szaladgált a székelykapu mellett, hát van egy jó mókusos viccem is. Ha ugye két székely meneget, szeretnének egy élő mókust átcsempészni a határon. Mennek a határ fele, hát már körülbelül 100 méternyire vannak. Az egyik székely koma belerakja a mókust a gatyájába. Mennek, tovább már csak 10 méterre vannak, mikor a koma megfogja a mókust, kiveszi a gatyába, sőt vágja. Oda szól a társa, koma, nem tudtál volna várni még egy 20-25 métert, jussunk át a határ túloldalára. A komában mi sok az sok. Ez a rohadt mókus előre nézett, talált 2 mogyorót. Ezt megpróbálta meghámozni. Ezt még kibírta. Aztán hátra nézett, talált egy odut. Megpróbált bejutni az oduba. Ezt is kibírta. De amikor a mogyorókat be akarta vonszolni az oduba, az már nem tudta. Úgyhogy ebből igazából az a tanúság, hogy majd holnap után vasárnap határ előtt a mókusok itthon maradnak. Tehát elviszünk mókust Magyarország irányában, majd a határon át kell majd lépni. No hát, szekérrel nem igazán találkoztunk az útunk során, talán egyet-kettőt ha láttunk. Hát a szekérrel is ugye elég sok vicc született annak idején. Székely be van nyolva kegyetlenül, mint a rajszög, ugye ezt így szokták mondani. Baktat a szekére hazafele, találkozik a rendőrrel. Azt mondja a rendőr a székelynek: a székely bátyám maga olyan részeg, mindjárt leesik a kocsiról, ebből baj lesz. Az öreg székely megvonja a vállát, de nem szól semmit. Látja a rendőr, hogy nincs mit kezdeni a székellyel, ezért következőt mondja. Na székely bátyám, mit szólna ahhoz, ha én most intézkedés gyanánt elvenném a lovát? Az öreg székely visszaszól: fiam, mit szólhatnék, rendőr veljem úgysem volt még. Kocsmába üldögél, iszogatik, egyszer csak a kocsmába megérkeznek a fiatalok is, néhány fiatal. Gondolják, hogy hát az öreg székelyt valahogy meg kéne viccelni. Egy óvatlan pillanatban, amikor nem figyelnek oda, akkor a pálinkájába beledobnak egy viagrát. Telik-múlik az idő, az öreg szépen komótosan ugye fölhajtja a pálinkáját, aztán egyszer a legények látják, hogy az öreg székely föláll, kimegy a mosdóra. Jön visszafele, gatyája elől össze-vissza van vizelve. Ha meg is kérdezik, na hát székely bátyám, hát mi történt kinn a mosdón, hát nézze meg, hogy néz ki. Fiai, hát én kimentem, elővettem, láttam, nem az enyém, s visszatettem. Ugyancsak a kocsmában üldögél az öreg székely, iszogatja a pálinkáját, egyszer csak megérkezik a komája, látja, hogy az öreg székelynek elől a gatyája össze-vissza van vizelve. Oda is szól, hogy hát komám, hát hogy nézel ki, hát miért nem menték ki a mosdóra? Oda szól az öreg székely nagy komótosan: komám, tegnap ő nem állt fel, ma én nem fogok. Na hát én csak ilyen csúnya vicceket tudok, de próbálom kerülni. Egy öreg székely és a tudós utaznak a vonaton. Menegetnek, nagyon unatkoznak, ezért egyszer azt mondja a tudós: no, székely bátyám, hogy ne tájjon unalmasan az út, mi lenne, ha egy picit játszodnál, tájjon az idő, barkobázzunk. Én kérdezek magától valamit, de mivel én kérdezek magától valamit, ha maga nem tud válaszolni a kérdésemre, akkor magának kell fizetni 100 forintot. Ha maga kérdez tőlem valamit, és én nem tudok válaszolni, mivel hogy én sokkal okosabb vagyok, ezért én 1000 forintot kell majd adjak. Az öreg székely belemegy a játékba. Azt mondja a tudós: na, én fogok először kérdezni, mivel én vagyok az okosabb. Azt mondja a tudós: afrikai rovar, kék nagy páncélja van, mi az? A székely gondolkodik, nem tudja a választ, odaadja a 100 forintos.
Azt mondja a Székely, na de akkor most én fogok kérdezni. Szintén afrikai rovar, kék nagy páncélja van. A parton sántit és puty-puty. Mi az? Hát gondolkozik a tudós, fogalma nincs. Na, tessék Székely bátyám, itt van az ezres, mert én sem tudok válaszolni a kérdésére. Utaznak tovább, tehát az tudóst nem hagyja nyugodni a dolog, szeretné megtudni, mi volt a válasz. Na de Székely bátyám, akkor legalább már mondjál, hogy mi volt a válasz. Nem tudom, itt a 100-as. Így kell mindjárt 800 forintot keresni. Az öreg Székely szeretne ellátogatni rokon látogatóba Budapestre, gondolja, az asszonyt itthon hagyja. Na de hát azért kéne azt figyelni is, úgyhogy a komájára bízza. Na komám, én most el fogok utazni Budapestre, egy hét múlva fogok hazajönni, az asszony itthon marad. Lényeg az, hogy ha te meglátod, figyeljed, és ha látod, hogy valami furcsa történik, akkor azonnal táviratozzál, és én jövök haza. Koma elmegy, a másik pedig ugye folyamatosan figyeli az asszonyt. Egyszer csak eltelik vagy 3 nap, s lássa, hogy a Székelynek a felesége egy katonával bemegy egy szállodába. Hú, gyorsan szalad a postára táviratozni. Fogja a papírt, nagyon csúnya szöveggel leírja, hogy jöjjön haza, mert az asszony paráználkodik, csúnyán viselkedik. Megnézi a postás fehérnév, hát látja, hogy elég csúnya szavak vannak benne, hát azt mondja Komának, hogy hát ezt valahogy fogalmazza meg másképp, mert ezt így nem lehet táviratozni, ezt a szöveget. Koma töri a fejét, egyszer csak kipattan a fejéből a szöveg, és következőt írja a papírra. Drága Komám, etel a hotelbe, csücsül a fotelbe. Katona hitelbe, hatol beetelbe. Textiláru lefelé, hentes áru befele, szőr össze-vissza, gazsi gyorsan gyere vissza. Ez nagyon jó. Tölti a délelőttöt, délután már megunja, elindul hazafele, de menet közben útba esik a templom. Hát gondolja, olyan rég nem járt már be, bemegy és fohászkodik. Bemegy a templomba, letérdel a feszület elé, összekulcsolja a 2 kezét, és következőt mondja. Édes drága jó Istenem, én olyan nagyon szeretem a feleségemet, hogy én mindenemet odaadnám érte. Ne engedd, hogy ebben az életben szenvedjek inkább én. Ne engedd, hogy beteg legyen ebben az életben, legyek inkább én. Ne engedd, hogy özvegy legyen, legyek inkább én. Az öreg Székely és az asszony este beszélgetnek. Egyszer azt mondja az öreg Székely. No asszony, ha egyikünk meghal, én beköltözök a városba. És van ennek a másik változata, hogy az asszony és a Székely este üldögélnek a kapuba. Nagy csend van, egyszer csak azt mondja az asszony. No apjuk, szeretsz te még engem? Olyan rég nem mondtad. Az öreg Székely megpödri a bajszács, visszaszól. Asszony, egyszer megmondtam, ha változás lesz, szólok. Tehát ezek csak viccek, nem kell komolyan venni, tehát azért nincsenek ilyen hangulatú beszélgetések. Ugye az öreg, tehát a Székely ember, az, ahogy mondtam, ugye nem beszél sokat, tehát mond egy mondatot, de az ütős, tehát egy mondatban összefoglalja az egész mondani valóját, úgyhogy a viccek is erre próbálnak ugye utalni. Közben visszaértünk Fenyédre, úgyhogy itt kell majd megint lekanyarodnunk, úgyhogy abban csak most nem megyünk nyilván ivóig föl, hanem Váraljáig kell fölmenjünk, aztán jövünk is vissza. Ceausescu ellen, ugye 89-ben forradalomkor mindenki hangosan kiáltja, demonstráció, demonstráció. Az öreg Székely kicsit süket, rosszul hall, ő is hangosan kezdi kiáltani, menstruáció, menstruáció. Oda szólnak az öregnek, papa,
Nem ezt kéne kiáltani, rosszat kiált, azt kell kiáltani, hogy demonstráció. Az öreg megpödri a bajszát, és visszaszól. Fiai, mindegy, csak vér folyjon. Valamikor megjelent egy ilyen kicsi könyvecske, hát már 90-es években, ugye a Ceausescu rezsim után tele volt ilyen Ceausescu-s viccekkel, akkor már kiszabadott adni, de addig nem. No, közben ereszkedünk is be a Csíki medencébe. Ceausescu egyébként az édesapja Schusternek szerette volna tanítatni, de hát sosem lett belőle semmi, mármint az egyáltalán nem. Volt börtönben is, ugye volt egy időszak, amikor a szocialista pártot tiltották, hát ez ott még valamikor az 1920-as években volt, akkor ugye Ceausescut is egész fiatalon dutyiba zárták, talán 16 éves suhanc gyerek volt még, úgyhogy be is börtönözték egy darabig, aztán kiengedték. Idén is befutottunk a Csiki sörgyárhoz. Ez az ajándék volt, ez a fa épület. Ez meg a Csík-Szent Simoni vasútállomás épülete. Csiki sörgyár, Talicska. És a legényke szekereznek az úton, mennek Lagziba. Mennek, elhagyják a falujukat, nekik is feltűnik egy nagyon éles kanyar, hát ők is felborulnak mindenestől, alászorulnak a szekér alá, egyszer nagy nehezen valahogy a legényke és az öregszékek kikászálódnak a szekér alól, leülnek az árokpartra, a nagy ijegységre rágyújtanak egyet, s hallgatóznak. Egyszer megszólal a legényke: édesapám, nem kéne édesanyámot kivegyük a szekér alól? Azt mondja az öregszékely: fiam, anyád nem dohányzik. Szegény mama. Kihelyeznek egy székely faluba szolgálni. Hát a román rendőr meg szeretne magyarul tanulni, de az Istennek se tudja megkülönböztetni, hogy mi a különbség a baj és a tragédia között. Hát egyszer a kocsmába találkozik az egyik székellyel, és gondolja, megkérdezi: na, székely bátyám, magyarázza el, hogy itt önöknél Székelyföldön mi a különbség a baj és a tragédia között. Azt mondja az öreg székely: na figyelj ide, önök, tehát rosszul mondom, tehát mi a székelyek fölmegyünk az erdőbe, kivágunk 3 fát, fölrakjuk a szekerünkre, jövünk lefele a hegyről, véletlenül a szekér megbillen, beborulunk az árokba, alászorulunk, na hát az egy hatalmas nagy tragédia. De hogyha önök a rendőrautóval mondjuk jönnek utánunk, és önök is beborulnak az oldalon és felrállnak az autóval, hát az bajnak baj, de egyáltalán nem tragédia. Hazavisz egy menyecskét, gondolja, bemutatja a szülőknek. Nem is mutatja a lánykát, egyszer csak odaszól az öreg székely, odasug a legénykének: fiam, ne vedd el, mert tőlem van. Hát, eltelik vagy 3 hét, hazavisz egy következő lánykát is, azt is be akarja mutatni, az öreg székely megint odasug: fiam, ne vedd el, mert ez is tőlem van. Eltelik vagy 6 hónap, hazavisz egy harmadik lányt is, azt is be akarja mutatni, az öreg székely megint megcsóválja a fejt: fiam, megint nem jó, ez is tőlem van. Az asszony már nem bírja, s odaszól: fiam, vedd el bármelyiket, te sem apától vagy. Megjöttünk a nyerkestetői emlékműhöz. Itt volt a szabadságharc Székely földön ezelőtt utolsó csodája. Az első nagy gyűlés az 1848. Októberében tartották, a második novemberben, és novemberben döntenek úgy a 3 széki és a csíki székek, hogy fognak harcolni a szabadságot, a többiek nem. A többi székek képviselőit ezt nem szavazták. Na hát elindulnak a harcok, volt meg mindegy
Gábor Áronon biztos mindenki hallott róla, mindenki úgy ismerő, hogy a ágyúöntő, eláldozó, nem ágyúöntő volt, hanem tűzév, csak az ágyúöntéseknél is jelen volt, tanácsokat adott a mesterembereknek. Kézdivásárhelyen készült az ágyúknak a javarésze. Ugye mondtam, ha tovább mennénk, pont Kézdivásárhelyre érnénk, innen egy 30 km-re, tehát nagyon közel. Gábor Áronunk ugye először ágyúját vasból próbálta meg elkészíteni, nem lett minőségi, nem lehetett vele hatékonyan harcolni, úgyhogy akkor döntöttek úgy, hogy valami egyébben kell foglalkozni, valami egyébben kell ágyúcsövet dönteni, gondolom mindenki a rész, ugye. Na hát honnan volt a rézkéznél? Önök szerint valakinek honnan lehetett a rész? Harangból, így van. Székelyföldről készült, volt ma már nincsen meg, helyette egy másik épület, de tudjuk azt is, hogy na most az első ágyúk ugye kivonulnak a harctérre, nem itt voltak az első harcok, ahol most Svájcán, egész kint a keleti határon. Egy jó darabig sikerült meg Fönn vagyunk a kopjafáknál, Nyergesteten. Tehát itt volt annak idején a tömegsírtjás, hallott, hogy a pálmok mennyire jelentősége történelmük során, és ilyen szálkás, ugye nem tudtak kanyarítani, hanem a bicskával, ahogy róztak a késsel, azért lettek ilyen szálkás jelképe igazából a róvásírásnak. Azt mondják a jelentése és jelentősége. Most egyet elmondjuk, meg is egyet. Van az abetű. Tehát az abetű egy nagyon... Nagy pusztaság előtt. Ott meg a nagy sárga jön.
Jó, köszönöm. Na, úgy van, hogy a keleti Kárpátokban vagyunk, és a keleti Kárpátok, hogyha elképzeljük a szemünk előtt a térképen a keleti Kárpátokat, akkor így látjuk arra észak, hátam mögött dél. Tehát így észak-dél irányba, pontosan a Kárpátoknak a közepén vagyunk, mivel hogy a keleti Kárpátok nem egy olyan hegység, mint a fogarasi havasok, hogy felmegyünk, van egy csúcs, azzal kellett volna kezdem, hogy Paphegye, hívják ezt a helyet. Paphegye 1165 méter. 1165 Paphegye. Éppen délirányba húzódnak a ciki havasok, ezek gyűlődéses hegyvonulak. A északon egészen a Hagymás hegységig tartanak, délen pedig közel a füves, havas foltok vannak az oldalán, a Nemere hegyvonulat Szentgyörgy fele, és Itatás. egészen Nagy Szeben, ahol majd átszeli a déli Kárpátot. Megjöttünk a piknikezés helyszínére. Le kell volna menni. Most nincs, de Neki állt a nép enni. Csinálják a puliszkát a fiúk, lányok. Kötik a bort szerintem. Óriási nagy Árpi! Ignác, légy szíves, kondérba. Árpi cserél le ott a bort. A bort. Gyere, Szaka! Mutasd meg a Ignác. Gyere, Sógi, te töltsed inkább. Vagy hát annyira, mennyire hívja a hát. Gyere, Sógi. Hol van az a hölgy? Nem az a jó pálinka, amikor megúszunk, és azt finom a dél-irányba állt. Nem muszáj. Beleforralták a vizet és beleszórják a és ennyi. Készül a puliszka. Igen, én ezt még nem láttam egyébként, ezt a fajtát. Valaki úgy csinálja. Vágott, szor volt, egy vágott káposzta. Utolsó felvétel. Gyönyörű szép hely. Kijelentöttük a fiúk a puliszkát, nagyon oda fóliára. Most rakják rá a vízzel. Felítől arra felé legyen. Mert ezek most kezd. Nem legyen rá majd a pirított szalma. Jó, ez már nem is kezd. Ilyet még nem láttam. Jó, azt mind rakja ide felé. Ebből lenne? Jó lesz-e?
Nagyon szuper. Azért basszus, ebből aranymánya lehetne ebből a helyből. De ez hihetetlen. Szórják rájuk a vízzel. Föltekerik. Hihetetlen, na? És mind fel fogják szeletelni. Fiúk, jók vagytok! Ide nekem lesz, meg ebbe is jó, nagyon köszönöm. Szembe, jó? Hogy föltekerik. Pont olyan lesz. Hasonló. Olyan, mint egy rétes. Ja. Ez a tegnapi rétes nem volt ilyen. Kicsit sem. Sületlen volt egy kicsit. Meg tele volt nagyon szépen köszönöm. Van-e pohár? Na, Poharon a te, hogy? rakjuk már ki. Nagyon komoly, és milyen jó. Én bírom, mikor a fiúk főznek. Szombaton. Mondom, fele megmaradt. Másnap ügyesen. Bajba vagy, zsírba, vagy meg kell. Azt még lehet. Szóváltán vagyunk. Csodálatos szép épületek. Nem így meg. Végigjöttünk a városnak a fő utcáján. Szóválta egyébként nem egy nagy város. Pár ezren lakják, és azt is a lelki rész, tehát a város részén, itt fent csak a szálláshelyek vannak, a szállodák, panziók, rengeteg kutyosház, kedving, tehát rengeteg szálláshelye van, és igazából a leglátogatottabb egész Székelyföldön. Medvetónak köszönheti a létét, ha nem lenne a Medvetó, akkor nem lenne Szováta sem valószínűleg. Majd mindjárt a Medvetóról is szóltam, az egyel odébb van, tovább fogunk majd menni. Annak idején 1875-ben születik meg a tó, és onnantól kezd fejlődni a város is, tehát akkor kezdődnek az első épületeknek a megépítései. Hát most, ahogy jöttünk felfele, lehet még látni a régi villákból, persze ma már fel van még újítva, fel van javítva, magántulajdonban vannak, de ezek 1952-től egészen 1990-ig javarészt mind állami tulajdonban voltak. Úgy a villák, mint természetesen a szállodák is. A 70-es, 80-as években kezdődnek a szállodák építései, ugye egyre nagyobb lett a turizmus, egyre több ember jött, és ezek a monstrumok szolgálták ki az ide látogató embereket, úgyhogy megépült 1, 2, 3, 4, 5 darab szálloda egy pár év leforgása alatt, és hát ezek ma is természetesen működnek, nagyjából 3 és 4 csillagos besorolásban vannak, annál nagyobb nincsen. Viszont ha valaki idejön megszállni, az mélyen zsebbe kerül. Tehát... Medvetó föntről. Csinálok róla. Na hát, itt vagyunk egy hegynek az oldalába, és ugye itt vagyunk a Székely fürdő. Itt a famedve. Hát 1875-ben hatalmas nagy esőzések vannak nyári időszakban, tehát nagyon csapadékos nyár. Különböző sporteszközök. Körbe lehet sétálni a tó körül, amit most meg is teszünk. Magyarósító. Itt is lehet fürdeni. Sóstóba 3 óra, amíg lehet fürdeni, utána 2 óra szünet, és utána megint 3 óra. Meg kell várni, míg a leülepszik a só. Fából készült sasfej. Ennek a viszaknak köszönhetően azért van ilyen lépcsőzetesen csinálva, hogy fogja föl és a búda nem mint sárnát csordogáljunk bele, viszont nyáron
Iszap. Agyagos iszap. Tehát itt Szováta környékén, tehát itt a domboldalakban rengeteg nyelhány. Nem csak ez az év. Ez van itt a legtöbb. Csak itt nem piros. Sóstónál vagy. Valami kezdeti fázisból. Van mondva. Úgyhogy Ez a zöld tó. Mögötte, hátul, ott meg a piros tó. Piros sóférgektől májusban. Piros a víz. ilyen közel. Itt vannak a kacsák. Főutca. Medvetó és környéke. Gyönyörű szép házak, paloták, szinte nyaralók. Maros megye legnagyobb nyaralóközpontja. Itt a bolt, ha még most Ja, nem. Reméljük, hogy jön. Jön.